Várjál meg. Üdvözlünk mindenkit! Itt vagyunk egy újabb videóval, a kalandozások harmadik része. Ugye? Ugyebár megint kalandozásokban itt lesz, és itt is lesz végig kalandozások. Ugyebár ketten kalandozunk, mindenhol, túlélünk, bla bla. Tomi. Sziasztok! És toljuk ezerrel. Én most pecázok, mert csináltam petbotot, mert én megtehetem. Úgy, mint Zsédav. Jó, bocsánat. Szucspulá. Nem tudom, ki tud románul, vagy mit tudom én. Nem is érdekel. Szerintem azon gondolkozok, hogy legyen-e facecam. Ugyebár izére. Mi a szarra már? Első videósorozatra, ugyebár. Legyen-e facecam, nem tudom. Abból kaptatok már egy részt. Ugyebár megkapjátok a nem tudom hanyadik részét, mert ugyebár minden nap kaptok egyet. Az megvan, már 4 halacska. Craftolj már egy izét, baszod. Mondjuk ide sem lenne hülyeség crafting table. De az a baj, nincs fa. Melyik bányában vagy, bazd meg? Hát mely, hol a faszba vagy? Te nem is ide jöttél, bazd meg? Hova? Dehogy nem. Ott vagyok. Lent, jó, mindjárt. Ja, látom. Anyád, hol a faszba lenne máshol lépcsőbe, bazd meg. Tudtam, hogy lépcsőbe jössz amúgy. Közeledek. Itt mi volt? Nem sötét volt. Sötét volt és kiütötted. Gratulálok. Megütöttem egyet. Várjál, figyeld. Tomi, nézz jobbra. Vagyis neked barla. A hülye. Nem vagyok hülye, hele. Menj már innen! Van nálad fa? Jó, bezd meg, akkor mehetek haza. Keresek vasat. Hát jó lenne mondjuk, vasajtó. Mondjuk először vascuccok kellenének. Vaskard, vasásó. Mondjuk ásó az nem muszáj. Nem akarok fával élni, basszod. Ugyebár muszáj volt megöletnem magam ezzel a buzival, és elloptazik. Skeleton a vízbe! Ki nem megyek, gyerekek! Gyere te fasz! Mi van? Anyád, vidd elő! Ez buzi! Leszedett! Kiszedte az ajtót, figyeld! Ott egy illó. Durács. Csak jöjjön ide! Kinyitom az ajtót, ezt ütöm. Jó? Gófa. Majd először úgy csinálom, hogy hadd lője el ezt az egy nyilat. Figyeld, bebuggolt! Hey! Az jó. De jó, hogy így videóban mutathatom meg. Ó, 2 skeleton. Az egyik a házunknál van. Bocsánat, itt volt egy vágás, mert konkrétan bejöttek az hősök, bocsánat. Vagyis ősök. Az meg nem merek kimenni, itt van 2 buzi. Itt van egy buzi skeleton. Nézd meg, nézzél arra! Na, húzzál az ajtóba. Nézzél arra! Húzzál az ajtóba. Arra nézzel! Nézzel! Na ugye! Gyerünk, rambózzuk le! Egy megvan. Nem, a faszt! Ott van még egy, meg itt van a háznál is volt egy. Áó. Jó, üsd el. Megadom. Oké, megyek. Tehát a cuccokat nem megadom. Köszi az XP-t is. Itt van XP, baszok. Talán a cuccokat nem szoktam. A bazd meg, én is meghalok.
fél szív! Nem szeretem a rambót. Segíts már, bazd meg! Nem messze vagyok. Júlaj! Itt még egy pont. Bazd meg, itt szed egy skeleton. 2 is! Ne! Gyorsan menjél már, bazd meg! Így videóba, bazd meg, meghalunk. Rohanok, bazd meg, rohanok. Futok, leszarom a kacsíkot. Igaz, ezt se tudom, merre futok, de futok. Ott vagy. Hol, bazd meg? Én nem. Nézzél neked jobbra. Látom, ott volt. De bazd meg, itt szed egy skeleton. Nem áll. Fussál már. Hát futok. Nem, te. Ez csicska. Hát nyom duplán ezt a szart. Itt a hegyoldalba. Double skeleton. Aha, na. Ja, bocs, egy zombi meg egy skeleton. Jövök, segítek. Bocsánat, így videóba így meghalni, de hát... Hardcore-t azt nem merjük bevállalni Androidon. Fölszedted a cuccok? Nem, ez zombi van. Balléba. Oké, meghal. Merülsz? Oké, megvan a fakjed, meg a kavicsod. Megtaláltad a kardomat, meg a izét? Akkor. Levegő. Itt van lapátod. Várjál, levegőt. Ott az a kard, az enyém. Mire használtad? Igen. Itt is van egy másik kard. Ez a tiéd, mert alig használt. Levegő. Oké, itt nálam van lapát, bót, kard, kavics, fakje. Szerintem minden van. Csáklány, az megvan neked? Nem, nekem nem volt. Nekem volt egy Akkor nem. csáklány. Akkor oké, gyerünk be. Mi nem használt csak. Ugye, hozta! Ott spannolnak, bazd meg. Szép. Azt barátom. Ugye? És akkor itt ütötte a zombi az ajtót, bazd meg. Akkor szerintem cseréljünk cuccot. Várjál. Ide lerakom a cuccaidat. Te meg a másik sarokba ragd le. Itt a halaink. Ezek a halaink. Te meg a másik izébe ragd le. Sarokba. Akkor megvolt neked kard, bót, kavics. Remélem minden megvolt. Igen, nekem megvan minden. De bazd meg, ne vedd már ki. Szerintem átból mélezem a csontot. Így, né? 13 bólmél. Az ősök zenéje. Vigyél, a kavicsból csinálja ezért. Ott kiszórakozunk. Kivilágítod. Mondjuk nem hülye ötlet. Az ősök zenéje. Na, nem jössz be? Nem, akkor jó. Akkor viszek fát, vagyis crafting table, meg viszek le, azt hiszem, 8 darab kell sütőhöz. Igen, 8 darab. Ez az világosodik, azon el kell mennem. Miért? Szerinted elgyapjú. Expedíció. Tényleg? Oké. Uha, ott egy zombi, basszátok meg. Mindegy, berambózom. Van csak lehet a skeleton, nem. Azt nem, azt kiszed még levegőbe is, bazd meg. Ó, szigorúan, de Mikor? megfigyeljuk azt. Pókica bent! Egy bányába. Nem bír kijönni, ez a jó. 13 százalékig. Oké, megvan. Még egy! Skeleton, help! Skeleton! Nem bírok menni, mert... Megyek csirkére. 2. Oké, megvan a skeleton. Pókica, az is megvan, oké. Abban mit lehet csinálni, gyerekek? Mibe? Tóból? Nyílveszőt. Gyapjuk fel, nem miből lehet? Izéből lehet csinálni, hálóból lehet.
Gyapjuk csinálni. Hát nálam már van 4, bazd meg, ezt ugattam. Pókháló is jó Én lesz. meg mindjárt húst szerzek magunknak. Nálam van Rotten Flash. Bőrcuc, az már jó, ja. Az van a ládában azt hiszem 4 vagy 5 bőr, nem tudom. Nálam most van 2, de teheneket gyapok. Szerintem lepakolok, és akkor... csak egy izét bírunk csinálni. Gyapjút. És akkor van már 2 gyapjunk, és... még kell... egy... Mennyi van? 2? Igen, Akkor még 4. kell még 4. 4. Akkor szerintem megyek veled. Most hát először bekajálok. Ja, ha hősütőben van a halacskám. Ugyanannyit dob, mint a többi? Mi? Halacska. Nem tudom. Te? Hát ha megsütök, akkor szerintem többet tudok. Nem, ugyanannyit. Oké. Akkor most hílelődjünk. Ott vagy már sivatag. Hallod, neked nullán? Le van véve nulla szenzitíved és úgy érzékelődik. Akkor én is leveszem, bazd meg. Várjál, szenzitív? Neked nullán van, bazd meg. Akkor leveszem én is. Kösz. Húzok rá 3-at, az cső. Mászar. Nekem jó. Hát jó van. Mondjuk az kurva jó. Most föltoltam. Elég. Tyúk! Hát mondjuk kicsit szokni kellene, de én nem szeretném szokni, úgyhogy... Ez olyan sem, hogy egy rohadt... Birka nincs. Nem bírok kimenni, azért. Birka nincs. Szerintem én fát vágok. Átmegyek favágóba. Oszta! Mi van? Blokkon keresztül meglőtt. Nem már megint üt valaki valamit. Ez mi haló volt? Ez kicsit hangos. Zombi a vízből, nem érdekel. Testére ide vissza. Azt a büdös hely. Már megint mehetek izére, bazd meg. Ha kiütötték az ajtót, én ütöm le őket. Hát nem találok izét se hát. What the fuck? Nem találok izét. Ne hörögjél, bazd meg! Gyere ki, te geci! De hogy a faszomba spannolnak? Oké, te kihaltál. 12 percen van. Ja tényleg, a percet meg nem is nézem, bazd meg. Na, szerintem ennyi volt ez a rész is. Köszönjük, hogy megnéztétek a videót. Én... GT... Tímek voltunk. Várjál, hogy csináljam. Sziasztok! Itt volt velem Tomi, Sziasztok. hogy mindig is itt lesz. Sziasztok. És akkor jövünk nem sokára a következő résszel. Sziasztok! Sziasztok. Ja, ha tetszett a videó, nyomjatok rá egy lájkot, amit csinálunk, meg sötöbb lesznek kihívások is, de az csak feliratkozónként, tehát 10 feliratkozónál lesz egy. Bárány, geci bárány. 10 feliratkozónál egy, és akkor szerintem ennyi lett volna ez a videó. Köszönjük, hogy itt voltatok velünk, iratkozzatok fel, ha tetszett a videó, nyomjatok rá egy lájkot. Sziasztok!